ünnepeljük a Madarak és Fák napját. Erre az alkalomra fogadjátok szeretettel a második és negyedik B osztály ünnepi műsorát. A műsort betanította Filip Gáborné, Szucsániné Magocsa Edith, Borosné Bodnár Erika. Munkájukat segítette Farkas Józsefné tanítónéni és Takács Sándor tanár úr. Évente egy nap szenteltessék a madarak és fák védelmében. Ez az idézet Herman Ottótól, a sokoldalú magyar tudóstól származik. Az ő javaslatára
1906 óta a természet ünnepeként tartjuk számon május 10-ét. De nem csak ezen a napon kell gondolnunk a madarakra és a fákra, a hétköznapokon is figyelnünk kell rájuk. A fák. A fák az élet. A madarak. A madarak az élet. Minden, ami körülvesz minket, ami mozdul, eleven. Minden az élet. Része az életünknek. Az életednek. Mindnyájunk életének. A fák Az élet. a madarak, Az élet. lélegzetünk a lélegzetünk. Szárnyalásunk a szabadságunk. Ha itt az ősz, a madarak csapatostól összeverődnek, ha egyikük lemarad, társaik visszajönnek érte. Ha itt a tavasz, csapatostól visszatérnek a gólyák, s minden percre visszafordul, mint ahogy tudják, itt visszafogadják. Megtalálják a régi fészket, régi kéményt és ereszt, amit magukkal hoznak arasni élet, ide hozzák nekem és neked. Miféle hűség hozza őket? Visszahívó szeretet? Jönnek, leszállnak, néha itt előtted, érted-e a szívüket? Hűségüket, hogy visszatérnek, el ne feled, amíg élsz. Hűségüket, hogy visszatérnek, el ne feledd, amíg élsz. És ne feledd a fák hűségét, holnap is ott áll, ahol ma állt. Hűségesebb egy pokol, egy fa, mint bármilyen barát. Holnap után, vagy 10 év múlva, bármikor arra vetődsz, akkor is ott áll, lombját újra kihajtja, mert a törzse erős. Gyökerével kapaszkodik mélyen, földünkből szívja az életet. Mindennel dacol, velünk is keményen, erősebbek a fák, mint mi az emberek. Mire jó hát az értelmetlen hasogatás a bicskanyag? Az ágakat törő lecsenés, a kimondatlan fájdalom. Mire jók a félremúlt gyümölcsel teli ágak? Az idő előtt kiszárad a nyoma pusztulásnak. Mire jók a zsugorodó levelek, a szétroppant ágak? Amit nem tudsz visszaadni, ne vedd el, hagyd meg másnak. Ne rombolj, építs magadon, másodsz a világon. Benépesült az ég légi folyosója, ott repül a fecske, ott úszik a gólya. Elszállnak messzire, szárnyuk alatt törvény, vérükben az ösztön, szívükben a törvény. Napsziklás ég alatt rajokban vonulnak, éhezni tanulnak, szomjazni tanulnak. Csapdosú a szárnyuk reggeltől estéig, végtelen utakon repülnek a cég. Felnézünk az égre, éppen ott repülnek, a távoli ködben lassan elmerülnek. Már csak parányi pont a bibic, fecske, gólya, elárult az ég légi folyosója. A természetben nyitott szemmel és füllel, a szépségre fogékony szívvel jár. Ne hagyd más magad után, csak a lábad nyomat, és ne vigyél el mást, csak az emléket.